Az idei eseménynek a fő üzenete az, hogy vállalati, üzleti és helyi kultúra találkozása. Mert hogy nagyon fontos, hogy ne csak munkahelyet, munkaköröket keressünk, hanem egy olyan közeget, egy olyan szűkebb környezetet, kisebb közösséget, ahol jól érezzük magunkat. Szinte mindig vannak olyan álláshelyek, amelyek betöltésre várnak az önkormányzat szervezeti rendszerében. Az óvodai nevelés az a feladatkörébe tartozik az önkormányzatnak, minden lehetőséget megragadva, hogy minél szélesebb spektrumon tudjuk biztosítani a kőbányai óvodásoknak a minél jobb szolgáltatásnyújtást, és ezáltal a családoknak is, hogy minél élhetőbb, szeretettebb, játékosabb környezet legyen itt az óvodásoknak.